Ez a videósorozat az előző rész visszajelzései alapján, amit a sarokbukat itt meg tudtok nézni, eléggé lelombozó lett. Legalábbis a nézők egy része azt állítja, hogy nem lenne olyan jó megdönteni az időutazás bizonyítékait, mert valljuk be, hogy jó hinni valamiben. Személy szerint pedig én úgy gondolom, és azért sem azt a címet adtam ennek a videónak, vagy ennek a sorozatnak, hogy megdöntöm az időutazás bizonyítékait, mert lehet, hogy egyszer majd jön egy olyan rejtély, egy olyan történet vagy kép, amire tényleg nem lesz észszerű magyarázat, és igazolni fogja az időutazást. Nem azt mondom, hogy az időutazás most per pin nem létezik, és nem is létezhet, hisz én csak egy fiatal ember vagyok a 4 fal között, honnan is tudhatnám. Én csak azt mondom, hogy szerintem, hogyha valamit meg lehet magyarázni, azt magyarázzuk meg, és ne egy hazugságot tartsunk a valóságunknak. És mindjárt bele is vágok, és nem szeretném húzni az időt, viszont hogyha a következő percekben az én szavaimat hallgatjátok majd, akkor úgy gondolom, hogy meg kell értetnem veletek a gondolataimat. Úgy kell ezt elképzelni, hogy jönnek egyesével az időutazás bizonyítékai, de lehet, hogy inkább egy hasonlattal jobban járok. Képzeljük el, hogy jönnek egyesével a futók, és nekünk ki kell választanunk azt, hogy ki az, aki futni is tud. Jönnek a futók, mindenki azt állítja, hogy ő profi, majd az első 100 méter után elesik. Majd jön az utolsó jelentkező, aki nem állít magáról semmit, és lefutja a 20 km/h 4 perces átlagtempóval. Mi a jobb döntés? Hogyha minden futót, vagy minden jelentkezőt ugyanolyan díjjal jutalmazunk, vagy csak azt az egyet, aki lefutotta azt a 20 kilométert. Hát valahogy így vagyok én ezekkel a videókkal, és lehet, hogy most ismét érthetetlenül fogalmaztam. Valamiért van, hogy nagyon egyszerű gondolatokat nagyon nehéz szavakba öntenem. Most viszont nem is csavarom tovább az időt, aki értette az előbbi hasonlatomat. Lássuk, melyek azok a képek, videók, történetek, amelyek egyesek szerint igenis bizonyítják, hogy az időutazás már bizony igenis létezik. Először is az egyik legismertebb időutazós bizonyítékkal szeretném kezdeni. Biztosra veszem, hogy már nagyon sokan belebottottak ebbe a felvételbe. Az alábbi felvételen egy sportcsatorna közvetítését látjuk egy 1995-ös boxmatchről. A két alany egyike a maga, a nagy Mike Tyson, valamint ellenfele Peter McNeely. Viszont a felvételen nem a boxmatch az érdekes, hanem ott a háttérben megbúvó, fehér, feltételezhető mobiltelefon, ami hasonlít. Személy szerint engem például a Samsung egyik modelljére emlékeztet. De mint mondtam, ez a felvétel 1995-ös. Ekkor még ilyen telefonok voltak, nem volt rajtuk érintőképernyő, és ami a legfontosabb, nem volt rajtuk kamera. Viszont ha ebben az évben nem volt még kamerával is rendelkező okostelefon, akkor vajon mi van a férfi kezében? Mi az, amivel látszólag rögzíti is a boxmatchet? Először is, mint minden ilyen felvételnél, fontos a felvétel kielemzése, hogy mit és hogyan látunk. Ez egy szinte elég éles felvétel, a háttér az igaz, hogy egy kicsit el van mosva, de nagyon jól kivehető az, hogy tényleg egy kameráról van szó. Amit fontos megnézni, hogy a készülék pirosan és kéken is világít, viszont a felvételnek is van egy ilyen kékes, hidegebb színezése, ami egy kicsit már ferdítheti a színek valóságát. És ez a képkocka nagyon jól szemlélteti, látszik, hogy a feketéket egy kis kékkel is megszórták a fényelésnél, valamint nem csak piros és kék fényt ad ki a készülék, hanem fehér fényt is, ami magyarul azt jelenti, hogy a készülék vakúzni is képes. Ami bizonyítja a piros és a kék fény mellett, hogy ezen a felvételen nem egy fehér üveget látunk, ami csak úgy néz ki, mint egy okostelefon, és nem is egy fehér sörös dobozt, hanem tényleg egy elektronikai eszközt, amellyel felvételeket készíthetünk. A videót most ennél a képkockánál most megállítom, és ide mellé rakom az 1995-ben fellelhető készülékeket, megpróbálom összehasonlítani őket, hát ha valamelyik egyezik a felvételen látható eszközzel. Ha nem 1995-ös lenne a felvétel, akkor talán azt mondanám, hogy a Samsung S8-as egy olyan tokkal, amelynek van egy kiajtató kis pöcke, ha lesz szeretnénk valóvá támasztani a telefonunkat. Az megmagyarázná, hogy a felvételen miért van a készülék majdnem alján egy fekete süllyesztés, bár azt hozzá kell kalkulálni, hogy lehet, hogy itt is egy tokban van a telefon, és ma már olyan sokféle telefontok van, hogy simán lehet, hogy ez is egy ilyen egyedi tok. 1995-ben nem voltak érintőképernyős mobilok, amelyek ráadásul még kamerával is rendelkeznek, viszont kézikamerák voltak, ilyen például az ebben a videóban látható Logitech által már 92-ben kiadott Photoman. Szinte mindenhol ez szerepel magyarázatként a felvételre, viszont szerintem ez egyáltalán még egy kicsit sem egyezik. Mert amíg a Photomannek középen van a kamerája, addig az állítólagos okostelefonunknak már szinte a bal felső sarokban, valamint hiányzik róla a Photoman kék gombja középről, valamint a Baku is a jobb felső sarokból. Szinte csak a fehér készülék szín egyezik, semmi más. Nem tudom, hogy ezt hogy lehet párhuzamba hozni egymással, egyértelmű, hogy
nem ugyanarról a készülékről van szó. A Casio-nak is van egy kamerája, amit szintén 95-ben adtak ki, ez azért már egy kicsit közelebb van a megoldáshoz, hisz az alsó fekete csík is majdnem megegyezik, a kamera szintén a bal felső sarokban, viszont nincs a hátlapon vaku, se semmilyen világítás, ami kiadná ezt a piros fényt, szóval véleményem szerint a Casio is megbukott. Viszont még nincs minden veszve, ugyanis a Fujixnak is van egy kamerája, amit 93-ban adtak ki, és ez szerintem megoldja a felvétel rejtélyét. A Fujix gépe így összehasonlításban szerintem magáért beszél, ugyanaz a kamera elrendezés, ugyanott van a kamera, a vaku, a piros világító kis visszajelző fény, viszont kék fény nincs a Fujixon, hanem helyette zöld fény van a másik oldalán. Viszont, mint mondtam, a felvétel kapott egy kékes color gradinget, szóval a Fujix 93-as kamerájának ismerete után szerintem kijelenthető, sőt már így is többet beszéltem róla a kelleténél. Összegezve ezen a felvételen nem egy időutazóról, hanem csak egy lelkes boxrajongóról van szó, aki a Fujix egyik kamerájával rögzíti a meccset. És ha már mobiltelefon, akkor muszáj megemlítenem azt a 2015-ös hírt, miszerint Ausztriában, azon belül pedig Salzburg közelében, egészen pontosan Fusemzében egy mobiltelefonnak tűnő tárgyat találtak. A régészek szerint a tárgy körülbelül 3200 éves, vagyis jóval Krisztus előtti. Egyes cikkek a telefont 800 évesnek állítják, viszont ez csak egy lemaradt információból ered. Ami a lényeg, hogy a talált telefonnak látszó tárgyon olyan, mintha gombok lennének, amelyek egész jól kivehetőek, vagyis ahhoz képest, hogy már egy több mint 3200 éves tárgyról van szó. Az írásjelekről később kiderült, hogy egyezést mutatnak a sumérok írásjeleivel, ami, ha nem mondjam, elég meghökkentette az egész világot. A gombok mennyisége, a gombok elhelyezkedése, dizájnja szinte megegyezik azokkal a gombos telefonokkal, amelyeket mi is ismerünk. Elképzelhető, hogy valaki a jelenből visszautazott a múltba, és ott hagyott egy ilyen telefont, de mivel ilyen sumér írásjelekkel ellátott telefont ma már nem igen használunk, ezért az inkább sokkal elképzelhetőbb, hogy egy régi szerkezetről van szó, vagy egy kifaragott kőről. Viszont azok, akik faragták vagy elkészítették ezt a tárgyat, ők vajon mire használták? Az ilyen posztoknál érzem azt, hogy miért nézik le az emberek az összeesküvés elméletgyártókat. Azért, mert azt, hogy ki és hol találta meg ezt a tárgyat, arról semmilyen feljegyzés nem született. Mert ez a tárgy nem más, mint egy replikákat gyártó oldal egyik vicce, a Baby Nokia, és az agyagból készült telefont csak mint marketing szerették volna felhasználni, bár a cég már lehúzta a rolót és a marketing egy kicsit később ért el a kívánt helyre, de a lényeg, hogy végül elért. A német szobrász Karl Weingartner a Baby Nokiát még 2012-ben készítette, és el szerette volna adni, majd mivel senkinek sem kellett, ezért később egy reklámfogásra használták fel, több-kevesebb sikerrel, hisz akkor a poszt csak összesen 3 lájkot ért, de Karl elmondása szerint először tényleg nem az volt a célja, hogy átverje az embereket, és nem is érti, hogy terjedhetett el ennyire az alkotásának a története, és még az is kérdéses számára, hogy ugye nem csak a kép terjedt el, hanem plusz történetet is hozzáköltöttek az emberek, amelyekből szinte egy szó sem igaz. Vagyis összességében csak egy kidolgozott művészi tárgyról, szoborról van szó, és nem az időutazás bizonyítékáról. A következő történet Andrew Carlsonról szól, aki 2003-ban 14 nap leforgása alatt $800 350 millió keresett. Andrew a 14 nap alatt összesen 126 kockázatos olyan üzletet kötött részvényekben, amelyek gyorsak és rövid idő alatt magas profitot hoznak, és mint mondtam, nagyon kockázatosak, de végül bejött neki. A rendőrség azonnal előállította Andrewt, aki azt vallotta, hogy 2256-ból jött, onnan vannak a tuti tipjei, és tudomása szerint nem számít bűncselekménynek, ha valaki időutazóként nyer a tőzsdén. A rendőrök persze egy szavát sem hitték el, kérték, hogy mutassa meg az időgépét, de Andrew tudta, hogy ha megmutatná, akkor elvennék tőle, és nem tudna visszamenni a saját idősékjába. Nem sokkal később Andrew letartóztatása után valaki, egy ismeretlen, névtelen lerakta érte az $1 millió óvadékot, majd miután szabadon engedték a tőzsde mesterét, azóta senki sem látta, és senki sem tud róla semmit, mintha felszívódott volna, és mintha tényleg visszautazott volna 2256-ba. Mindig is azt mondtam, és mondom is, hogy egy olyan időutazós példát szeretnék hallani, amikor valaki tényleg cselekszik, és nem csak azt mondja, hogy a jövőből érkezett, viszont semmit sem mondhat ezen kívül. Végre valaki, aki nem csak beszélt, hanem először cselekedett, aztán beszélt. Ez lenne a helyes sorrend. A baj csak az, hogy Andrew Carlson személye és a 126 magas kockázatú üzlete valójában sosem létezett. Az alábbi cikket a Weekly World News újság hozta le, és tényleg megjelent ez nyomtatott formában is,
viszont és elsőre talán úgy tűnhet, mintha egy valós híreket közlő újságról lenne szó, viszont a Weekly World News korán sem nevezhető egy komoly újságnak, hisz például olyan híreket szoktak lehozni, mint például, hogy Hillary Clinton adoptált egy földönkívülit, Joe Biden landolt a Holdon, vagy például, hogy Osama és Saddam adoptáltak egy borotvált majmot. Viccesnek, valóban igaz, hogy viccesek ezek a cikkek, viszont nem gondolom, hogy egy ilyen újságból kellene informálódni, sőt még könyvet is írni Andrew Carson történetéről, és úgy beállítani, mintha ez tényleg meg is történt volna. Én úgy unblock ennyit tennék hozzá a történethez, és abba már bele sem mentem, de ezek után már nem is érdemes, hogy több sebből is vérzik Andrew Carson sztoria, vagyis nem Andrew sztoria, hanem csak a Weekly World News egyik fiktív cikke. Spanyolország Salamanca-i katedrális. Salamankának 2 katedrálisa van, az egyik a 12. században épült, és mivel később nem szerették volna lebontani ezt a katedrálist, ezért egy újat építettek mellé 1513-ban. A katedrális több mint 200 évig építették, hisz csak 1733-ban fejezték be, ami érdekes, hogy a székesegyház egyik kapujánál a kőindák és a kőlevelek között egy űrhajós is megbújik, valamint a kapu másik oldalán néhány méterre az űrhajóstól egy fagylatot nyalogató sárkány démon is ott vidít a katedrális falán. Sokak szerint az űrhajós szinte egyértelmű bizonyíték az idegen civilizációkra, sőt az ott megforduló turisták is csak csodálkozva figyelik az 1733-ban készült űrhajóst és fagylatot nyalogató sárkányt. Nos, mint mondtam, vagy az idegen civilizációt bizonyítják a katedrális szobrai, vagy, és mivel most az időutazással foglalkozunk, egy időutazó szobrászról van szó, aki a jövőből ment vissza 1733-ban annak érdekében, hogy egy jól látható helyen hagyjon egy bizonyítékot, miszerint az időutazás valóban létezik. Egyébként ez egy nagyon szép történet lenne, sőt megfordult a fejemben, hogy ezt inkább nem is mondom el, mert ez az egyik kedvencem, és érzem, hogy a szobor misztikuma így ledől sokatok lelki szemei előtt, viszont az űrhajós szobrot és a fagylatot nyalogató sárkányt nem 1733-ban készítették, hanem 1990-ben készítette ezt Miguel Romero. A kőfaragóknak van egy olyan hagyománya, hogyha valamelyiküknek javítania kell a kollégája munkáját, akkor a javító fél mindig hátrahagy valamit magából is. És hát Miguel egy űrhajóst hagyott hátra, és az volt a célja, hogy a középkor művészetét és a középkor ember eszméjét egy kicsit közelebb hozza a modern kor emberéhez. Megjelent egy fotó, amely szintén nagy port kavart, amelyen John Fitzgerald Kennedy egy régi fényképen egy PS4 kontrollert tart a kezében. Azonnal fellángoltak azok a pletykák, miszerint a Fehérház már rég birtokában van a PlayStation 4-nek, csak a PlayStation 4-et olyan bő 70 év múlva adták ki. Nem egy rossz megközelítés, miszerint az szerintem tény, hogy a technikai fejlődés jóval előrébb jár, mint amit mi most tapasztalunk. Például biztosra veszem, hogy ha akarnánk, akkor már most tudnánk olyan akkumulátorokat gyártani, amelyek akár több napig is bírnak egy feltöltéssel, de nem megyek bővebben bele, elemezzük a képet. Valaki azt írta a képhez, hogy amit a Fehérház nem akar, hogy láss. A képről magáról annyit, hogy nem is kell szerkesztőbe berakni, hogy lássam, hogy ez egy manipulált kép, hisz a pixelek a kontrollernél elég aprólékosak, ahhoz képest, hogy a kép többi része elég kidolgozatlan. De ez nem volt elég nekem, ezért bő 10 perc keresgélés után megtaláltam az eredeti képet, amelyen, mint az látszik, semmi sincs Kennedy kezében, vagyis de, mert találtam egy másik szemszögből készült képet, amelyen jól látszik, hogy Kennedy nem egy PS4 kontrollert fog a kezében, és esze ágában sincs eltitkolni a gamerek is a világ elől a PS4-et, mert Kennedy kezében, mint az látható, csak egy szemüveg van. Erről a képről nincsenek bővebb információim, csak leragadt rajta a szemem, hogy egy cipő, amelyen egy M betű van, és elvileg egy Samsung mobiltelefont vélek felfedezni a képen a hölgy kezében. Csak azért, mert a Samsung szokta kiírni a hátoldalra a márka nevét a kamera alá, ebből gondolom, hogy ez egy Samsung telefonra hajaz. A kor, amiben járunk, az a tippem szerint olyan 1950-60-as évek, de inkább 50-es. Azt nem tudom, hogy akkor voltak-e ilyen cipők, mert én úgy tudom, hogy nem, de az biztos, hogy Samsung telefon nem volt még 1950-ben. Nem kis időmbe telt, de megtaláltam az eredeti képet, és hát igen, nincs se Samsung telefon, se N-logóval ellátott cipő az eredeti képen. Ezen a képen egy tablóképet látunk a következő felirattal: Michael Lee, Chicago Cubs 2016, világbajnok, itt hallottad először. A tablókép felirat érdekessége, hogy 23 évvel később, 2016-ban a Chicago baseball csapat valóban világbajnok lett, mindezt úgy, hogy előtte 1907-ben volt bajnok a csapat. Vagyis a 2016-os világbajnoki cím
és az utolsó világbajnoki cím között 109 év telt el. Miután a Chicago Cubs behúzta a világbajnoki címet, a tablókép híre azonnal elterjedt, és sokan az időutazást vélik felfedezni benne, azonban én úgy gondolom, hogy csak egy nagy véletlenről van szó. Igen, elég nagy véletlen kell hozzá, hogy ráadásul mindezt évszámra pontosan megjósolja valaki, viszont nagyon sok ilyen jóslat van a világban, amelyek valamiért sosem következnek be. Márpedig ha azokról is hallanánk, akkor korán sem gondolnánk Lee-t egy fiatal időutazónak, viszont legalább az időutazás kérdésének parázsát egy kicsit megfújta. Annak érdekében, hogy ez a parázs, amit megfújtunk, az ne aludjon ki, jön egy regény, Edgar Allan Poe, amerikai író egyetlen regénye. A regény 1838-ban jelent meg, a címe pedig, hogy Arthur Gordon Pym tengerész elbeszélése. A regény arról szól, hogy 4 tengerész túlél egy hajó szerencsétlenséget, és mivel nem volt semmi élelmük, ezért a túlélők megették az egyik tengerész társukat, akit Richard Parkernak hívtak. A könyv egyébként magyarul is megjelent, és mind a mai napig megvásárolható hazánkban, hogyha valakit érdekel. A történet viszont úgy válik érdekessé, hogy a regény megjelenése után 46 évvel, 1884-ben 4 tengerész valóban hajótörést szenvedett, és egy mentőcsónakban várták a segítséget, de 2 hét elteltével az egyik hajóinas, akit szintén Richard Parkernak hívtak, pont úgy, mint a regényben, a hajóinas Richard Parker kiszáradt, a többiek pedig a nagy éhezés miatt kannibálokká lettek rajta. Majd végül 24 nap után egy német hajó kimentette a 3 kannibál tengerészt, akik bevallották, hogy mit tettek, és a bíróság elé állították őket a tettükért. Érdekes, hogy ők azt gondolták, és azt szólták a bíróságon is, hogy ők nem csináltak semmi rosszat. Visszatérve magára Allan Poe regényére, sokan úgy gondolják, hogy Allan Poe-nak volt egy időgépe, és a regényét a jövő valósága ihlette. Szerény kis véleményem szerint igen, ezt talán a baromi nagy véletlen egybeesésnek hívjuk, de az ebben az esetben is igaz, hogyha hozzátennénk az összképhez, hogy naponta mennyi ilyen regény születik, amelynek köze sincs a valósághoz, akkor talán az ebből fakadó rejtély sem lenne ennyire fényes. Viszont azt nem tagadom, hogy elég nagy véletlen kell egy ilyen egybeeséshez. Minden esetre azt azért nem gondolom, hogy Allan Poe a jövőből merített ihletet a regénye megírásához. A következő felvételt nem szerettem volna belerakni ebbe az összeállításba, hisz szinte semmit sem bizonyít szerintem, de a fórumokon hatalmas nagy vita folyik a filmrészlet kapcsán, ezért végül úgy döntöttem, hogy belerakom a videóba, mert ahogy látom, mégsem annyira egyértelmű a válasz. A filmrészlet az 1948-as Apache filmből származik, és azt látjuk, hogy ahogy Thursday ezredes egy postakocsiban ülve elővesz egy tárgyat, amely sokak szerint egy iPhone, és megnézi az útvonalat, vagy mondjuk a napi híreket, vagy csak valamit felír a jegyzetek közé. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez a videó is kissé manipulált, ugyanis a felvételből az a rész már ki lett vágva, amikor az ezredes előveszi a kabátzsebéből a noteszét, és azt kinyitja. Szerintem ezek után senkiben nincs kétség afelől, legalábbis nagyon remélem, hogy most egy fekete noteszt, vagy egy okostelefont látunk. 2018. februárjában az Apex TV YouTube csatornájára felkerült egy több mint 18 perces videó, amelyben egy férfi, Edward arról beszél, hogy 2004-ben kiválasztották őt egy nagyon, de nagyon titkos programba, ahol kivételesen nem a múltba, hanem a jövőbe küldték őt. Egészen pontosan 5000-be. Bizonyítékként az alábbi képet mutatta, amelyen állítása szerint Los Angeles a globális felmelegedés miatt a víz alá került, és amikor 5000-be ugrott, olyan hihetetlen volt számára az egész, mert az emberek különleges fából épített házakban éltek a víz felszíne felett. Nekem egy ilyen videó után mindig az a kérdésem támad, hogy ki az, aki ezt elhiszi. Már amikor meglátom az elhomályosított arcot, a torzított hangot és a photoshopolt fényképet, amit szerintem a nap pontos középre helyezése árult el, nos, amikor ezeket így komplex felfedezem egy videóban, mindig felbátorodok arra, hogy csináljak én is egy ilyen videót, hisz ahogy látom, erre van kereslet. Az emberek, a nézők mindig besétálnak ugyanabba az erdőbe, még akkor is, hogyha tudják, hogy abban az erdőben már jártak, és az erdő közepén ugyanaz a maci ül, mint korábban. Ennyi fért a mai videóba, de még mielőtt elköszönnék a csatornatokhoz, szólnék pár mondatot, hogy legyetek olyan kedvesek és küldjétek el az e-mail címemre a postacímeteket, hogy számotokra is postázni tudjam a jutalmatokat. Nagy Bálint, neked hamarosan majd küldöm is. Ami pedig a témát illeti, nagyon sok ilyen eset van az időutazást illetően, ami a többsége már elég apró bizonyíték, és nem tudom, hogy mennyire van rá igény, hogy ilyen kis apró bizonyítékokkal foglalkozzunk. Egy olyan témát illetően, ami
ami elég nagy, de ha lesz rá igény, akkor én felőlem még jöhetnek az ilyen véleménykifejtős videók, mert én ezeket nagyon szeretem, meg hát amúgy a téma is nagyon leköt és foglalkoztat. Szóval köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a gondolataimat, további szép napot, estét, sziasztok!